Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. Újra itt az évnek az a szakasza, amikor a Xiaomi megmutatja, hogy meddig lehet elmenni észszerű anyagi keretek között, hogyha csúcskategóriás képességekről van szó. Megérkezett a 17T sorozat két új tagja, és bár a recept a régi, a hozzávalók szintet léptek. Komolyan vehető nyers erő, még kiforrottabb és szemkímélőbb kijelző technológia, remek üzemidő és olyan Leica hangolású kamerarendszer, ami éjjel-nappal az ultraszéles látószögűtől a periszkópos telefotóig komoly meglepetéseket tartogat. És bár a 17T mellett a Pro is megjelent, én most a kompakt verzióval foglalkozom, ami csak minimálisan tér el társától, mégis közel 100 000 forinttal kedvezőbb áron szerezhető be. Ráadásul most a Tamzsó X17T kuponkóddal 20 000 forinttal olcsóbb mindkét mobil, sőt még rollert vagy robotporszívót is kaptok melléjük. Ja, és én a vásárlók között egy Poco M4-et is kisorsolok, a feladatokat viszont később mondom el, szóval érdemes velem tartani, és nézzük meg együtt, hogy miért is nagyon jó vétel a Xiaomi 17T. Na, én most elteszem innen a 17T Pro-t, pedig azért lesznek összehasonlítós részek, és már messziről látszik, hogy ez egy nagyobb mobil, vagyis hogyha valaki rövidebb ujjakkal, kisebb tenyérrel rendelkezik, akkor a 17T-ben fogja megtalálni a számításait. De először lássuk, hogy mit található ebben a fehér papír karton csomagolásban. A legszükségesebb tartozékokat kapjuk a telefon mellé, úgy, mint az USB-C kábel, a TOK, a használati leírás, valamint a SIM-tű, és még a kijelzőre is raktak gyárilag egy előlapi fóliát, tehát idézőjelesen csak az adaptert kell majd utólag beszerezni hozzá. Egy nagyon minőségi, jó összeszereléssel rendelkező telefonról beszélünk, amiben van anyag, hiszen 200 g-ot nyom és 81,7 mm-es vékonysággal bír. A jobb oldalra került a hangerőszabályzó billentyű és a bekapcsoló gomb, az alumínium keret felső és baloldali része viszont üresen maradt, teljesen letisztult. Alulra viszont már odarakták az USB-C csatlakozót, a tálcát, amire 2 darab nanoszimet lehet helyezni, de emellett az eSIM-ek is telepíthetők, és még van egy hangszóró, aminek van egy felső párja, így sztereó hangzásra képes a telefon, a hibrid hangszóróval kiegészülve jó hangminőség, eléggé nagy a dinamika tartománya a hangszórónak, és az összességében szépek a vokálok és hallhatóak a mélyek is. A hátlap háromféle színben választható, egyébként ez a kék árnyalat szerintem tök menő, a kamerasziget pedig minimálisan türemkedik ki, persze billeg rajta egy kicsit a telefon, de egy tokkal ezt a problémát kiküszöbölhetjük. A letisztult külsővel rendelkező telefont jó kézben fogni, hiszen ez a méret az, amit még szerintem azért az átlag tenyerek is átérnek. Sokkal fontosabb viszont a kijelző, ami szemkímélő és nagyon jó fényerővel is rendelkezik. Ez egy 6,59 incses OLED panel, méghozzá 2756x1268 pixeles felbontással és 3500 nites pontszerű fénysűrűséggel, ami kültéri láthatóságot is eredményez, tehát még erős napsütésben is fogjuk látni a panelnek a képét, és én le is mértem azért ezeket a különböző fényerőket különböző színeknél, és érezhető azért, hogy nyilván a világosabbaknál van magasabb fényerő, a sötétebb színeknél kevésbé. Az érintésérzékenység nagyon szuper, tök jól után követi a mozgásokat, de szerintem sokkal fontosabb az érzékeny szemű felhasználók számára a 3840 Hz-es PWM, ami lényegében az elsötétítés, vagyis alacsony fényerőn sem vibrál annyira az AMOLED kijelző, és szintén nem értem, és ezt tudja is a telefon, szóval ez nagyon szuper, hiszen hosszú távon, esetleg sötét fényviszonyok között, amikor olvasgatunk, akkor sem fog szemfájdalommal járni majd, sem az arra érzékenyebb, sem arra kevésbé érzékenyebbek számára. Igazság szerint ez egy HDR10+, valamint Dolby Vision támogatással ellátott panel, ami Widevine L1-et is kapott, tehát tudjuk élvezni a nagy felbontású streaming tartalmakat ezen a kijelzőn. Sík panel, kiváló betekintési szögekkel, gyönyörű színekkel és nagyon vékony kávákkal, tehát igazság szerint nem nagyon lehet ebbe belekötni, az írja pontot pedig a 120 Hz-es képfrissítés teszi fel. A kijelzőt, illetve a telefont pedig vagy az előlapi kamerán keresztül tudjuk feloldani, de ez kevésbé biztonságos, persze használható, mint az optikai ujjlenyomat olvasó. Számomra egy kicsit csalódás, hogy sem a 17T Pro, sem a 17T nem kapott ultrahangos biometrikus azonosítót, de még így is azért azt mondom, hogy gyors a felismerés, akkor kell egy pár tized másodpercet várni, amikor a kijelző teljesen kikapcsolt állapotban van, de azért ez ettől függetlenül szerintem kibírható. És hát nyilván azért a kijelző és a biometria egy dolog. Tehát ott a hardware is, ami nagyon fontos, és ebben viszont már elkülönül egymástól a 17T Pro, illetve a 17T, hiszen ameddig a 17T-ben a jóval erősebb
MediaTek Dimensity 9500-as hardware dolgozik, addig 8500 Ultrát kapott a 17T. Hát most nyilván azért, amikor a benchmark pontszámokat nézzük, akkor látszik a differencia, jó másfélszeres szorzóval erősebb azért a 17T Pro, de majd meg is fogom mutatni egyébként, hogy a valóságban alkalmazások megnyitási sebességénél mit jelent egyébként ez a szintetikus tesztekben mérhető különbség. Viszont én még azelőtt, mielőtt a hardware-ről bővebben szót ejtenék, szeretnék mesélni a videó támogatójáról, a NordVPN-ről. Ugye én magam is napi szinten használom, különösen amikor úton vagyok, hiszen aki követ, tudja, hogy azért sokat utazom, akár autós, akár mobilos rendezvényekre, és ilyenkor elkerülhetetlen a reptéri vagy a kávézók nyilvános wifi-jének a használata. Ez viszont hatalmas biztonsági kockázat, hiszen ezeken a hálózatokon lényegében bárki könnyedén ellophatja az adatainkat. A NordVPN ilyenkor egy biztonságos, titkosított alagutat hoz létre a készülékünk és az internet között. Ez nem csak a hackerek ellen véd, de igazából az internet szolgáltató sem látja, hogy mit csinálunk online, így nem tudják követni, vagy éppen korlátozni a böngészési szokásainkat sem. A biztonság mellett az új Threat Protection Pro funkció az, amit én személy szerint az egyik legjobban szeretek benne. Ez aktívan szűri a kártékony webhelyeket és blokkolja a bosszantó hirdetéseket, így igazából sokkal letisztultabb és gyorsabb a böngészés. Plusz ott a Dark Web Monitor is, ami azonnal szól, hogyha valamely fiókunk adatai kiszivárogtak valahol. Ha szeretnétek ti is biztonságban tudni a netezést, menjetek a nordvpn.com/Zsolt linkre. Ha ezt használjátok, akkor a 2 éves terv mellé most 4 hónapot extra ajándékba kaptok. Nincs kockázat, hiszen a Nord 30 napos pénzvisszafizetési garanciát vállal, szóval, hogyha nem jönne be esetleg, akkor visszakapjátok az árát. A linket pedig megtaláljátok a leírás tetején és a rögzített kommentben is. Még egyszer tehát nordvpn.com/Zsolt. Na de, 17T, MediaTek Dimensity 8500 Ultra. Emellé jár minden esetben 12 GB memória, LPDDR5X RAM-ról beszélünk, illetve 256 vagy 512 GB-os UFS 4.1-es tárhely. Ez a csomag pedig elég ahhoz, hogy minden játékot futtasson a telefon, tehát mondjuk a Medal 2-t is kipróbáltam, gond nélkül ment rajta, de akár komolyabb Genshin Impact-eket is nyugodtan megnyithatunk, tényleg nincs ilyenkor probléma, és ami jó hír, hogy játékok során sem hevül át az alumínium keret és a telefon, én 32-33 fokot mértem ilyenkor. Persze a legkomolyabb szintetikus tesztek során jóval melegebb lehet, de az ember nem fogja ezt futtatni reggeltől estig, minden nap legalábbis. Szóval ez a hardware is kiszolgálja az embert még jó néhány évig, főleg úgy, hogy igazából a szoftverre is legalább 5 év főverzió frissítést vállal a Xiaomi, már most Android 16, illetve HyperOS 3 felett dolgozik a készüléken, szerencsére reklámok nélkül, ami nagy szó egyébként ennél a márkánál, a Poco, Redmi esetén azért vannak ilyenek, a Xiaomi azért az önálló márkájánál nem fogja bosszantani ilyenekkel a felhasználót. Egy remekül személyre szabható, csomó funkcióval rendelkező operációs rendszer ez, ami a végtelenségig tényleg teljesen szabható, widgetekkel, gyors beállítási ikonokkal egyaránt. A beállításokban a képernyőzárnál is találunk azért babrálási lehetőséget, rengeteget tényleg, az értesítéseket és az állapotsort is személyre szabhatjuk, a kezdőképernyőnél pedig ott az alkalmazás fiókos elrendezés, a rendszervezérlés, illetve az előzmények elemének elrendezése, hogy vízszintesen vagy függőlegesen legyenek ezek. A kijelzőnél és a fényelőnél van a sötét mód, ami fontosabb, hogy a színséma mellett a szemkomfort módot is bekapcsolhatjuk, ez ütemezhető, akár az olvasó módra, akár a színkezelésre vonatkozólag, ugye itt van az a 3840 Hz-es PWM fényerőszabályzás is. Nyilván ott a frissítési frekvencia is, ami maximális állítható állandóan vagy alapértelmezett is lehet. A hangoknál és a rezgéseknél is találunk érdekességeket, a személyre szabásnál pedig ott az Always On Display funkció, vagyis a mindig aktív kijelző, ami hát azért furcsa kifejezés, mert a Xiaomi itt is limitálta, hogy koppintás után csak 10 másodpercig működhessen, állandó jelleggel nem. Viszont vannak különböző effektek és a váltakozó háttérképek is. Amiket még kiemelnék, az a további beállítások alatt lévő funkciók, a levegő ablakok és a képernyő videó felvevő mellett még a memória bővítmény is azért hasznos lehet. Ugye mivel azért a telefonban vannak olyan feature-ök, amiket előszeretettel fogunk használni. A levegőablakoknál oldalról elő tudunk hívni egy ilyen alkalmazásmenüt, és ezeket lényegében kép a képben funkcióval tudjuk megnyitni, vagyis ha használunk egy böngészőt, akkor előtte akár egy YouTube filmet is megtekinthetünk, de is tudjuk választani a képernyőt 2 részre, és akkor ilyen felső-alsó osztott nézetes verziót használunk. Emellett pedig azért nyilván akadnak AI funkciók is, a Xiaomi Hyper AI áthatja a rendszert, Gemini
mesterséges virtuális asszisztensünk is van, ezen kívül dinamikus háttérképeket, AI írást, kreatív asszisztenst, beszédfelismerést, beszélgetés lefordítást, AI tolmást és AI feliratozást fedezhetünk még fel ebben a rendszerben. A magyar nyelv támogatott, de az AI jól jöhet mondjuk képszerkesztésnél, hogyha el szeretnénk távolítani különböző objektumokat, vagy éppen személyeket. Az alkalmazások között azért nyilván megtaláljuk az összes Google-féle applikációt, így a Gemini-t is, de ezen kívül van még jó grafikával rendelkező időjáráskezelőnk, és ami még szuper, hogy a mi távirányítót sem hagyták ki, vagyis a hátul lévő infra segítségével vezérelhetünk különböző eszközöket. Tényleg nagyon gyors a rendszer, nagyon szuperül dolgozik egyébként össze a hardware, illetve a szoftver, és azért, amit ígértem, megmutatom, hogy milyen különbségek adódnak, hogyha a 17T-t, illetve a 17T Pro-t egymás mellé rakjuk. Applikáció megnyitási sebességben, amikor mindent kilőttem a háttérből, tényleg csak nagyon-nagyon-nagyon marginális a különbség a két telefon között. Annyira észrevehetetlen, hogyha nem látnátok egymás mellett, szerintem fel se tűnne. Nyilván időtállóbb a 17T Pro-nak a hardware, de szerintem sok évig használható marad a 17T is. Főleg úgy egyébként, hogy kamerás téren szinte nincs is különbség a két telefon között, egyedül a fő szenzor maga az, ami felbontásban nem, de nyilván a szenzorban azért különbséget mutat a két telefon között. Az elsődleges egység így is egy optikailag stabilizált 50 megapixeles főkamera, méghozzá egy Light Fusion 800 f/1,7-es rekeszértékkel, emellé jár még egy szintén 50 megapixeles f/3-as OIS-es 5-szörös zoom kamera periszkópos zoommal, és 12 megapixeles 120 fokos nagylátószögű kamera zárja a sort. Van még persze 32 megapixeles 90 fokos előlapi kamera is, amivel azért mutatok pár képet nappal és éjszaka, és egy selfie videót. Tesztvideó a Xiaomi 17T előlapi kamerájával, méghozzá 4K 30 FPS-ben, kis mozgolódással, és el is kezdek sétálni. A másik kezemben egyébként a 17T Pro van, ami egy nagyobb modell, tehát a kisebbik, a kompaktabb. Nyilvánvalóan ez a 17T, szóval majd bőséggel lehet választani. Erről is igyekszem valamilyen kis külön tesztet készíteni, persze nagy különbség nincs a két telefon között. Mindenesetre ezután a kis beszélgetés után mindenki levonhatja a következtetést, hogy milyen a képminőség és milyen a hangminőség. A kameraszoftver gyorsan és jól átlátható és kezelhető, új mozdulatokkal is lehet vezérelni, de a lényeg, hogy pillanatokat lehet váltani a különböző lencsék között, és akár 120-szoros digitális zoomig is elszaladni. Na, így gyorsan meg is mutatok pár képet a közelítésről. Látszik, hogy azért már ilyen 10-30-szoros fölött nem azt mondom, hogy használhatatlan, de felesleges, viszont van ilyen funkció is. Hogyha föntről lefele húzzuk az ujjunkat, akkor HDR, fényképfelbontás, szupermakró, vízjelezés és időzítő, ami elénk tárul, alulról pedig, hogyha ugyanezt a mozdulatot megtesszük, akkor gyors fényképezés, dupla videó, panoráma és timelapse. Videózni is lehet 4K 60 FPS-sel a főkamerával és a zoom kamerával, és 4K 30 FPS-ben a nagylátószögűvel. Professzionális módunk is van, portré, dokumentum, olvasó, meg nyilván a fényképeknél egy csomó beállítás, akár a videókkal, az általános beállításokkal, vagy éppen a fényképekkel kapcsolatban, érdemes azért erre időt szánni, amikor először megvásároljuk a telefont. De nézzük meg a képeknek a minőségét, egymás mellé raktam a nagylátószögű, a normál látószögű és a zoom kamera fotóit. A nagylátószögű hozza a kötelezőt, a fehér egyensúly természetes, a színek élénkek és hülyek a Leica-féle visszafogottabb karakterhez. A dinamika tartomány dicséretes, a napvitorla alatt is sötét árnyékok és a világos égbolt is jól elkülönülnek, bár a felhős épületfotó ablak mélyedésében már elvesznek a részletek. A fókusz stabil, a vonalélesség a kép közepén kiváló, a szélek felé viszont az ultraszéles lencsékre jellemzően minimális lágyulás és torzítás figyelhető meg, de a textúrák egyébként jól kivehetők. A főkamera a rendszer abszolút sztárja, a szenzornak köszönhetően a részletesség borotva éles, digitális túlélesítés nélkül. A dinamika tartomány lenyűgöző, a felhős égbolt nem ég ki, az árnyékos részek pedig zajmentesek és részletgazdagok maradnak. A színek itt a legélénkebbek és legterítettebbek, a fehér egyensúly konzisztens az ultraszéles egységgel, a fókusz villámgyors, a mélységérzet pedig rendkívül természetes. A zoomkamera kiválóan alkalmas a távoli részleteknek az izolálására, az ojráskerék kosarának mintázata és a klímafelirata is tőéles. A vonalélesség tiszta, a fókusz pontos, az f3-as rekesz miatt viszont a dinamika tartomány szűkebb a főkameránál, ami a mély árnyékokban ez talán észrevehető, de igazából a szoftver ügyesen kompenzál. A színek és a fehér egyensúly hűen követik a többi lencsét. Mutatok pár makrofotót is, hiszen nem lehet túl közelről ilyen képeket készíteni, de erre is lehetőségünk kínálkozik, szóval azért ezek a fotók is látványosak. Éjszaka az ultraszéles kamera szintén helytáll, de az f/2.2-es rekesz miatt magasabb izóval és hosszabb záridővel dolgozik. A félreegyensúly pontos, a sárgás utcai lámpák mellett is természetesek a tónusok.
A dinamikatartomány korrekt, az erős fényforrások körül azonban megjelenik némi becsillanás, főleg a kávézós képen látható ez. A részletesség a kép közepén is jó, az zajszűrés miatt viszont a széleken a textúrák picit lágyabbak, éjszaka és a főlencse dominál, rengeteg fényt enged be, így az áridő kellően gyors, az izóértékek pedig alacsonyak maradnak. A részletesség és a vonélesség pazar, a dinamikatartomány és a fénykezelés példás, a közvetlen lámpafények nincsenek durván kiégve, a sötét égbolt pedig teljesen tiszta és zajmentes. A 115 mm-es modul meglepően jól vizsgázik sötétben is, köszönhetően a hatékony stabilizálásnak, és a részletesség és a fókusz is nagyszerű. Az F/3-as fényerő miatt a szoftver magasabb izót kénytelen használni, de igazából a zajszűrés kifejezetten intelligens, megőrzi a fontos éleket anélkül, hogy a kép viaszossá válna. A videóknál igazából az a helyzet, hogy a nappali videók tök szuperek, akármelyik lencsére is váltunk, egyébként lehet is váltani a lencsék között 4K 30 fps-ben, a váltás maga azért nem túl acélos animációkat tekintve, de azért használható, és hát persze a nagylátószögű a legzajosabb, de egyébként, amikor süt a nap, akkor ezt nem fogjuk észrevenni. Sötétben viszont igen, hiszen olyankor már azért jobban szétesik a kép, és a nagylátószögű kamerának a képe nem is lesz annyira szép. A normál kamerával viszont tök jó kis filmeket lőhetünk, és ugyanez igaz egyébként a zoom egységre is, akár akkor, amikor autók jönnek, amikor csak pásztázunk mondjuk a Hősök terén valamerre. Szóval tök szuper, hogy nagy különbség nincsen a két kamera között, igazából azért gyorsan pár éjszakai fotóban megmutatom, hogy a fő kameránál mi a helyzet, illetve hát nyilván a többi kamerával ugyanazért nem fogok ilyen differenciákat mutatni. Látszik, hogy ezért kicsit világosabb, szebb képeket rajzol egyébként a 17T Pro, de itt sem mondhatnám ezt a nagy különbségnek. A következő olyan pont viszont, aminél azért kompromisszumot kell kötni, hogy a 17T egy 6500 mAh-os akkumulátort kapott, amit csak 67 watttal lehet tölteni, szemben egyébként a 7000-es telepével a 17T Pro-nak, amit egyébként fel lehet tölteni akár 100 watttal vezetékkel, és 50 watttal vezeték nélkül, itt nincs wireless töltési lehetőségünk. Viszont megnéztem, hogy azért a Medeut 2 futtatása során 1 óra alatt ez a telefon 13, a 17T Pro pedig csak 7%-ot merült, tehát üzemidőben azért jelentős a különbség a két telefon között. Én azt mondanám, hogy legalább másfélszer tovább bírja a 17T Pro, de nagyobb is cserébe, szóval azzal is azért számolni kell. Így is azért az 1-1,5 napot simán kibírja egy feltöltéssel ez a készülék, és 15 perc alatt ilyen 25%-ra, 30 perc alatt 48%-ra, és 1 óra alatt pedig 100%-ra lehet tölteni a gyári Xiaomi adapterre, de a PD gyors töltést is támogatja. A kommunikációs szempontból pedig van 5G Dual SIM, Wi-Fi 6, ezen kívül pedig fejlett Bluetooth, NFC-s érintésmentes fizetés, eSIM telepítési lehetőség, és még hát aránylag, de nem villámgyors GPS is. Nyilván amikor mondjuk a Google Maps-et használjuk, akkor tök szuper, amikor tesztprogramot futtattam, akkor kevésbé volt azért nagyon precíz a hely meghatározás, de lényegében az infrával kiegészülve szinte semmi sem hiányzik. Ha pedig telefonálunk, akkor szépen elsötétül a kijelző, tehát szépen dolgozik egyébként a szenzor, és emellett pedig a hangminőség is nagyon szuper, mindenki jól hallott kültéren, és nekem sem volt semmi gondom, a hangszóró hangosnak mondható. De és akkor most jön az a rész, hogy mennyibe kerül a Xiaomi 17T, vagy éppen a 17T Pro. A 17T-nek az alapára 220 000 forint, ezért cserébe viszont még nem kapunk semmit, csak magát a telefont 12/256 GB-os kivitelben. Nagyobb ugrással 300 000 forintért viszont már 12/512-esben kapjuk meg, és jár hozzá vagy egy Xiaomi robot porszívó, ahogy itt a képen látható, vagy pedig egy Xiaomi elektromos roller. Lehet választani a kettő között, elég sokáig fut az akció. Ha pedig még meg is osztjuk arról a képet, hogy ilyen telefonunk van, akkor még egy 165 wattos külső akkumulátort is mellékel a gyártó, ami azért már így elég komoly dolog, főleg úgy, hogy a Tamzsó X17T kuponkóddal még 20 000 forinttal olcsóbb csak a mi.com-ról rendelve, vagyis majdnem ilyen 160-180 000 forintos ajándékot kapunk a 300 000 forintos verzió mellé, ami a 220-as mellé nem jár. Ugyanez a helyzet a 17T Pro-nál, ott is használható a kuponkód, és ott 300 000 forinttól indul a buli, és 380 000 forintba kerül a nagyobb kivitel, 400 000 forint fölött pedig már akár 1 terabájtosat is hazavihetünk, de szerintem az nem annyira éri meg. És ami a lényeg, aki vásárol, és lekommenteli, hogy melyiket vette az én kuponkódommal, ő nyerhet egy Poco M4 5G-t. Nyilván ez egy másodlagos telefon, akár nagymamának, szülőknek, vagy akár esetleg fesztiválokra, de ennek a lényege, hogy ezt meg lehet nyerni ez alapján, a kommentelés alapján, méghozzá a videó publikálásától számítva 2 hét múlva lesz a sorsolás, ami a nyertes nevét ki fogom írni, és kommentelik is az ő kommentjére, szóval figyelje kérem szépen. De ez is egy jó dolog szerintem, hogy ezt meg lehet nyerni.
Kíváncsi vagyok egyébként a véleményetekre, hogy a Xiaomi 17T-t vagy a Pro-t vennétek meg szívetek szerint. Ugye a 17T egy erős hardware-rel szerelt, kiváló szemkímélő kijelzővel bíró, és egyébként jó kamerarendszerrel felvértezett telefon, hosszú üzemidővel, viszonylag gyors töltéssel. Nyilván vannak azért konkurensei is, hogyha az alapársávot nézzük, akkor a Samsung Galaxy A57 lehet, ami először eszünkbe juthat. Ezen kívül azért ott van a Google Pixel 10, a Samsung Galaxy S25 FE, a Poco X8 Pro Max egy kicsit olcsóbban, és a OnePlus Nord 5 is. Ha viszont a nagyobb tárhelyet nézzük, akkor a Poco F8 Ultra, a Realme GT7, a OnePlus 15R, ezek mind konkurensek és erősebb hardware-rel is rendelkeznek, tehát azért nem könnyű, és azért még ilyen 160-180 ezer forintért elkapható a Xiaomi 15T is, tehát azért nyilván a kezdőár az olyan, amilyen, de a magasabb kivitelhez és nagyon sok ajándék is jár. Na, ennyit lehet tudni a Xiaomi 17T modellről, majd lehet, hogy csinálok a 17T Pro-ról, és hogyha csináljuk, akkor mindenképpen írjatok meg kommentben, én pedig köszönöm szépen a figyelmet, és kérlek szépen nyomjatok egy lájkot az algoritmus miatt, én pedig akkor itt leszek a következő videóban is, főleg, hogyha követtek. Szép napot, sziasztok!